Szeretettel köszöntjük mindenkit a Földi Krisztusnak a nevében. Meghívlak, hogy ma esti Isten tiszteletünket is kezdjük meg, és énekeljük együtt énekeskönyvünk 271-es számú énekét, amely így kezdődik: Légy álhatatos és bátor. Hálásak vagyunk azért, mert összegyűlhettünk a Te ígédet hallgatni. Hálásak vagyunk a Te kegyelmedért, hogy még van üzeneted hozzánk, és tanítani akarsz bennünket. Amen. De arra kérünk, hogy nyisd meg a mi szíveinket, hogy ne csak hallgatói legyünk, hanem megtartói ezeknek az igéknek. Amen. Arra kérünk, hogy jöjj és légy velünk ez idő alkalmával, de légy velünk az előttünk álló időben is. Imádkozzunk a betegekért, Te légy az ő gyógyítójuk. Nyisd meg a mi szíveinket, és Te dolgozzál benne. Imádkozzunk az ige szólóért is, hogy olyan igéket adjál az ő számára, amely a mi tanulságunkra lehet. Arra kérünk, hogy tégy többet gyenge kéréseinknél, és a Jézus nevében légy meghallgatónk, most is mindörökké. Amen. Amen.
Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit előadássorozatunk utolsó estéjén. Különös módon köszöntjük körülöttünk a Melodibász együttest. Örvendünk, hogy itt vagytok, és szebbé teszitek a alkalmat. És kívánjunk Isten áldást a szolgálatotokra, hogy úgy tudjátok dicsőíteni Istent, hogy ez a mi szíveinket elő tudja készíteni az ige befogadására. Egy történetet olvastam David Lopez-Lelkészről. Egy nap az arizonai Phoenix városában volt. Először járt ott, ezért beült az autóba, hogy egy picit körbenézzen. És ahogy autózgatott és figyelte a várost, elért a városnak egy különlegesen elit és gazdag megyét. És figyelte a házakat. Csodálatos villákat egyiket a másik után, szemnél szebb volt egyik a másiknál, és ahogy gyönyörködött, hogy mennyire szép az a negyed, elérkezett egy ház elé, amely egy picit kilógott a sorból. Kisebb volt, szerényebb kinézetű, és azért látszott már messziről, hogy egy kis tatarozás átérne. Kívülről sem nézett ki annyira biztatóan, és valamennyire tükrözte azt, hogy valószínűleg bent se lehet sokkal különb a helyzet. Azt vette észre, hogy a ház előtt egy tábla hirdeti, hogy a ház előtt. Megállt, kíváncsi volt, hogy ha esetleg ő itt lakhatna, a környék szép, lehet esetleg a házzal lehetne kezdeni valamit, biztos az árosra lehet olyan sok, hogyha ilyen állapotban van. A táblán ott volt a ingatlan ügynökségnek a telefonszámán, gyorsan tárcsázza, válaszolnak is, és bemutatkozik, elmagyarázza, hogy miért telefonál, és kérdi, hogy ennek a háznak mennyi ára. Amikor hallja a választ, hogy $700,000, a telefon majdnem ki is fekedik. És próbál magyarázni, hogy de hát láttam a többi házat, azok közül bármelyik biztos megjelenik, de mielőtt kitették a táblát, az árat megszabták, nem nézték meg, hogy milyen ez a ház? Mert azt mondja az ingatlanügynök, de igen, én jól megnéztem azt a házat. De ez a ház nem azért olyan drága, mert olyan jó állapotban, hanem azért, mert olyan jó környéken van. Dávid király sokat gondolkodott azon, hogy mennyi az embernek az értéke. És az egyik legszebb Zsoltárában a következőket mondja, hogy mikor látunk egeidet, a te ujjaidnak munkáját, holdat, a csillagokat, amelyeket teremtettél, micsoda az ember, mondom, hogy megemelkedett volna. Pedig önmagunkban nincs sok érzéke. Viszont amikor az Úr Jézus megteremtett, majd később meghalt értünk, ezzel kifejezte azt, hogy számára értékesek vagyunk. Lehet, hogy az életünk úgy néz ki, mint egy olyan ház, amely tatarozásra szorul. De azért nem mindegy, hogy milyen környéken van az a ház. Én örvendek annak, hogy mi most itt vagyunk. Egy olyan helyen, ahol megnyitjuk Isten igéjét, és megígéri nekünk, hogy értéket és reménységet kölcsönzünk életünknek. Hallgassuk úgy a ma esti igét is, hogy Isten tudjon megszólítani bennünket, és ezt a leheletnyi emberi életet, amelyen rendelkezünk, hadd tegye Isten igéje értékessé azáltal, hogy befogadjuk a szívünkbe. Isten áldását kívánunk mindenünk számára a ma esti igékületésre is.
Évkor pedig kiáltási lőn van. Imol jön a bőlegény, jöjjetek eléje. Nagyon sok tisztelettel és szeretettel, békességgel köszöntök mindenkit ma este. Köszönöm Istennek ezt a lehetőséget, ezt a kiváltságot, hogy régi arcokkal is találkozhatok, és új arcokkal is megismerkedhettem ezen a héten. Hálás vagyok testvéreimért, akik hosszú utat tettek meg azért, hogy bennünket ma este felmutassanak az elébe. Tegye Isten áldottá életünkben is. Fogadja el tőlünk, mert hiszen minden, amink van, őtőle kaptuk ajándékba. És én hálás vagyok, hogy ti a tehetségeteket, a tudásotokat Isten dicsőítésére használjátok fel. Áldjon meg a drága Jézus, bárhova mentek, hogy sok áldást, vigaszt és örömet vigyetek az emberek számára. Köszöntöm új ismerőseimet és régi barátaimat is, akikkel ma este találkozhattam. A testvérem elmondta azt, hogy ma este befejező Isten tisztelet van. Hát ezt ugye így szoktuk mondani, de tulajdonképpen egy hívő ember életében nincs befejező Isten tisztelet. Csak akkor, amikor megpihent, addig mindig dicsőíteni kell az Urat. Akármit teszünk, Isten tiszteletet jelent. Ebben az evangelizációs sorozatban próbáltam azt felvázolni először is, hogy nem úgy van az, ahogy sokan mondják az emberek közül, hogy Isten megteremtette ezt a világot és magára hagyta. Nem. Nem úgy van az, hogy Isten nem törődik velünk. Ezt a néhány estét arra szántam Isten jégből megvilágítani, hogy Isten szemével a történelem milyen volt a múltban, a jelenben és a jövőben, mire számíthatunk. Minden Isten tiszteletnek, minden alkalomnak azonban egy fontos üzenete volt. A többet nem tudunk megjegyezni belőle, amik elhangzottak ezen a héten. Hogyha annyit megjegyzünk, hogy ezen a héten beszélgettünk arról, amit az Úr Jézusnak a legfontosabbnak tartott, és pedig Máté Evangélium a 24. fejezetének a 44. versében, ahol Jézus azt mondta, azért ti legyetek készen. Erre szerettem volna hangsúlyt tenni, és ez volna az eredménye annak, hogyha megértenénk az Isten üzenetét, amit közölni akar velünk. Ha nem segített be bennünket a készenlétben, ha nem segített be bennünket a várakozásban, hogyha csak azok közé, az emberek közé tartozunk ezután is, akik elhalnak a félelem miatt, és azoknak várása miatt, amik a föld kerekségére következnek, akkor nem jelentett semmit ez a hét a számunkra. Ellenben, hogyha elhisszük azt, hogy a készenlét nem csupán egy illúzió, nem valakinek az elképzelése, hanem a készenlét az lehetséges, mert ebben a munkában bennünket Isten segíteni akar. El akarja bennünk kezdeni a készenlét gondolatát, tervét, célját, és be is akarja fejezni az életünkben. Az igét, amit felolvastam, azért olvastam fel, mert már arra nincs időm, hogy minden fontos példázatár, amit az Úr Jézus elmondott az eseményes sorrendje után, miután áttekintettünk földünk történetét az Isten szemével, aztán beszélgettünk arról, hogy Jézus ezeket megerősíti, hogy a végső időben milyen eseményekkel kell szembenézni az emberi családnak.
De nem csak az eseményekről beszél, hanem beszél arról is, hogy Isten minden alkalommal kiutat talál, és nincs az emberiségnek olyan útvesztője, olyan zsákutcája, ahol Istennek ne legyen mentőbe, ahol Istennek ne legyen lehetősége segíteni az életünkben. Az sem igaz, amit az emberek sokan mondják, elképzelés az, hogy az emberek készen lehetnek. Isten igéje alátámasztja azt, hogy igenis, függetlenül attól, hogy én ezt elfogadom el, vagy nem fogadom el, Isten igéje bizonyságot tesz róla, és ez ad erőt arra, hogy hirdessen az embereknek azt, hogy Jézus Krisztus eljön, és készen lehet őt várni. Mert maga Jézus határozta meg ebben a példázatában. Most nem tudunk kitérni minden példázatára, beszéltünk az elsőről, a fügepárról, amely azt hirdeti nékünk, hogy annak ellenére, hogy hideg van, hogy egy fagyhullám söpör végig a földünkön, annak a bizonyítéka és az eredménye az, amiről Jézus beszél. A fagyhullámnak az eredménye az, hogy nemzet támad nemzet ellen és ország ellen, és a szeretet meghidegül, a gonoszság megsokasodik. De Jézus itt nem állt meg, hanem azt mondta, hogy azért így legyetek készen. Mert jön egy olyan nap az emberiség történetében, amilyen még nem volt soha. És itt meg ezért az embereknek kicsit hitetlenül állnak előtte. Mert hát ugye nem történt ilyen a világunkban, a földünk történetében. Nem történt olyan, amiről beszélünk, hogy éjfél van, sötét van, mindenki pihen, és egyszer csak egy erős hang megzavarja a nyugalmunkat, és egy kiáltást hallunk. Jön a vőlegény! Jöjjetek elébe! Zavarodottan kapkodnak, és Jézus még egy nagyon fontos mondatot mond. Akik készen valának, azok pedig bementek vele a mennyegzőre. És még egy fontos mondat, és azután bezáratték az ajtót. Tehát Isten, a világunk történelme Isten szemével tekintve azt jelenti, hogy Isten mindenki számára biztosítja a lehetőséget az örök életre, az üdvösségre, és ezt így határozza meg Isten ígéje, mert megjelent Isten üdvözítő kegyelme minden ember számára. És ha valaki nem jut el az üdvösségre, az nem azért történik, mert Isten nem akarta, mert újból langsőzünk. És ezt vésük a lelkünkben. Mert az Isten akarata. Ha akarod az ő akaratát cselekedni. Ha jártál vele a Getsemáné kertben, egy este ott is jártunk. Onnan azt halszik a Getsemáné kertből, hogy az élet minden körülményei között bármilyen nehézség vesz körül, tud kimondani azt, hogy Atyám, ne úgy legyen, hogy én akarom, hanem hogy te akarod. Vajon itt is találkozik az isteni akarás és a mi akaratunk? Mert ez a két akarat találkozik. Nincsenek olyan sátáni erők, amelyek ezt szét tudják szakítani. Jegyezzétek meg, testvérek! Az pedig az Isten akarata, hogy itt Mezőpaniban minden ember üdvözüljön. Nem csak valaki, hanem minden ember üdvözüljön. És hogy ha nem üdvözül minden ember, az azért lesz, mert figyelmen kívül hagytuk azt, hogy az üdvösségre föl kell készülni. Isten át akar formálni bennünket, meg akar ajándékozni új szívvel, új gondolkodással, új életszemlélettel, új értékrendekkel, új ajándékokat akar nékünk adni, hogy alkalmasak legyünk az Isten országa számára. Ő tesz bennünket alkalmassá. Az Isten igéje tehát azt mondja, hogy van készenlét. Te mondhatod azt, hogy olyan körülmény között éltem, hogy hallottam ugyan már az igét, de olyan romlott körülmények közt éltem, hogy
Nem lehetett más életet élni. Jézus azt mondja, jaj néked Betsaida, jaj néked Korazin, mert ha ezek Tírusban és Sidonban lettek volna, és ők hallották volna ezt a prédikációt, akkor ők készen lettek volna, és ti pedig nem tértetek meg. Az Isten igéje azt mondja nékünk ma este, hogy a vőlegény az jönni fog, függetlenül attól, hogy te készen leszel, vagy nem. Mert Jézus első eljöveteleit is nem ahhoz kötötte, hogy amikor maga az egész egyház, és mondhatnám most a kereszténységet, hogy amikor felkészül Jézus fogadására, akkor Jézus másodszor vissza fog jönni. Nem. Nem fog felkészülni. Az első eljövetelére sem készültek fel. Csak egy néhányan, akiket Isten igéje feljegyez, akik várták Izrael vigasztalását, akiknek hite belekapaszkodott Isten ígéretében. Noha teltek az esztendők, mégis Isten beváltja az ő ígéretét, és biztosan szilárdan építettek erre rá. És így várták, hogy eljön a Mesiás, és nem csalódtak. Az igében azt olvasom, akik készen varáznak, bementek vele a mennyegzőre. Ami azt jelenti, hogy nem csak egy mítosz, egy elképzelés, egy illúzió, egy álom az, hogy készen lehet lenni. Mert maga Jézus mondja el, hogy lehet készen lenni. Azt a másik gondolat, amit említettem is, ami megdöbbentő benne, mert hát ugye az ember, mikor döntés elé van állítva, olyankor mindig próbálná halogatni az időt. Nyújtani még az időt. És arra gondolok, hogy valamilyen módon majd Isten beavatkozik a történelemben, és valami csoda történik, hogy én is felkészülök az Isten országa számára. Testvéreim, az ígében azt olvasom, hogy minden embernek van lehetőség adva a döntésre, a felkészülésre. Egy darab. És mit értek ez alatt? Elnézést. Mit értek ez alatt, hogy egy darabig? Már hangsúlyoztam is, hogy akkor, amikor bezáratik az ajtó, akkor már sokan zörgetnek kívül mondván, Uram, Uram, nyisd meg nékünk. Fölmerül a kérdés, hát ha Isten a szeretet, miért nem nyitja meg az ajtót? Akkor, amikor zörgetnek, később érkeznek vissza. Azért, mert ezeket már nem az Isten szeretete hajtja, hanem a félelem. Istenteni félelemből fakadó szolgálatot nem fogad el. Minden dolgotok szeretetben menjen végbe. Tehát az Isten ígéret beszél arról, hogy bezáratik az ajtót. Hogy most még hív bennünket, és még nyitva van az ajtó, de eljön egy olyan pillanat a történelemben, a történelem az Isten szemében, amikor bezáratik az ajtó végleg az emberi család előtt. Mielőtt ellenben megtörténne az, hogy Isten lezárja a kegyelmi idejét, annak előtte bezáródhatik az ajtó a te számodra. Attól a pillanattól kezdve, hogy megállott a szívelésed, bezáródott az ajtó. Bölcs Salamon ezt úgy mondja el, mert a fa, ahol eldőlt, az ott marad. És tudjátok, hogy merre dől a fa, mikor dől? Hát a szó nem lehet tudni. Lehet. Ha nem avatkozol be, hogy merre dőljön, ha te erőszakkal nem avatkozol be, akkor tudod, merre fog dőlni? Amerre hajlott egy egész életen keresztül a fa. Amerre hajlik, ha kivágod, arra dől.
Hová hajlik a szíved? Kifelé hajlik? Kié legszentebb érzelmeid, gondolataid? Mi köti le ebben az életben? Hullandó dolgok, vagy pedig örökkévaló dolgok? Igaz, hogy ilyen kiáltás még nem volt a történelem. De lesz a történelem. Éppen az embereknek ezért nehéz elhinni, mert egy olyan dolog, ami még volt, az könnyebben el tudják hinni, hogy megismétlődik. De ilyen dolog nem volt, hogy éjfélkor, amikor mindenki alszik, azért mondja, hogy éjfélkor, amikor alusznak az emberek, amikor nem várják az emberek, amikor nem gondolják az emberek, akkor hangzik fel a kiáltás, jön a vőlegény. Pál apostol a Római levél 13. fejezetének a 11. versétől írja azt, hogy ne érjen bennünket meglepetésszerűen az a kiáltás, ideje az álomból felselkelni. Ideje. Elég a lelki alvásból, a tunyaságból, a tehetetlenségből, elég az életünkben. Döntened kell, erősnek kell lenned. El kell határoznod azt, hogy bent akarsz lenni, a mennyegzőn vagy kívül akarsz maradni. Mert csak ez a két lehetőséged van. Amikor az ajtó bezárul, akkor vagy bent talál tégedet, vagy kint talál. A lehetőségünk még most van meg arra, hogy eldöntsük azt, hogy benn leszünk vele a mennyegzőn, vagy pedig kívül maradunk. Aztán van még két példázat. Jézusnak egyik a talentumok példázata. Nem tudok kitérni mindenikre, mert nincs annyi esténk. És nem azért nincs annyi esténk, hogy én elfáradtam, hanem azért, mert lehet, hogy ti fáradtatok el. Most azonban szeretném azt is zárójelben megemlíteni, hogy köszönöm azt, hogy nem fáradtatok el mostan. És akik elkezdtétek, eljöttetek. Újból meghallgatni Isten igéjét. Az utolsó példázata pedig az Úr Jézusnak az idők jeleivel kapcsolatosan a 25. fejezetében van, a 31. versétől. Olvassuk el ezt a példázatot is. Máté evangélium a 25. fejezet 31. versétől. Mikor pedig eljön az embernek fia az ő dicsőségében, és ő vele mind a szent angyalok, akkor beül majd az ő dicsőségének királyi székében. És elébe gyűjtetnek mind a népek, és elválasztja őket egymástól, miképpen a pásztor elválasztja a juhokat a kecskéktől. És a juhokat jobb keze felől, a kecskéket pedig bal keze felől állítja. Akkor azt mondja a király a jobb keze felől állóknak, gyertek atyámnak áldotta, és örököljétek az országot, amelyet számotokra készítettem a világ megalapítása óta. Mert éheztem és ennem adtatok, szomjóztam és innom adtatok, jövevény voltam és befogadtatok, mezítelen voltam és felruháztatok, beteg voltam és meglátogattatok, fogoly voltam és eljöttetek hozzám. Akkor felelnek majd néki az igazak mondván, Uram, mikor láttunk, hogy éheztél és tápláltunk volna, vagy szomjóztál és indodattunk volna? És mikor láttuk, hogy jövevényt lettél volna, és befogadtunk tégedet, vagy mezítelen voltál, és felruháztunk volna tégedet? Mikor láttuk, hogy beteg vagy, fogoly voltál, és hozzád mentünk volna? És felelvén a király ezt mondja majd nékik. Bizony mondom néktek, amennyiben megcselekedtétek eggyel az én legkisebb atyám fiai közül, én velem cselekedtétek meg. És akkor szól majd a bal keze felől állóknak, menjetek az örök tűzre ti átkozottak, amelyet készítettem Sátánnak és az ő angyalainak.
Testvéreim, ez az utolsó példázata az Úr Jézus Krisztusnak, amely lezárja a készenlét történetét. Több oldalról világítja meg, hogy mit jelent a készenlét. A készenlét azt jelenti, hogy figyelünk, vigyázunk és imádkozunk. Ahogy olvastam Márk evangélium 13. fejezetében. Figyeljük az időt, az eseményeket, vigyázunk és imádkozunk. Ez a mi részünk arra, hogy váratlanul ne érjen bennünket ez a nap, amikor Jézus vissza fog jönni gyermekeiért. Az igében aztán beszéltünk arról, hogy ha nem tud bennünket serkenteni Jézusnak az első példázata, ha még mindig nem fáradtál bele a vacogásban, még mindig jó neked ez a hideg hullám, ami most söpör végig a földünkön, na nem a kinti hóra gondolok, hanem a lelki iridegség, a lelki vacogás, a lelki fagyhullám, mert ez ennek a nemzedéknek az óriási betegsége. Ebből kifolyólag halnak el az emberek. Nem azért halnak meg az emberek, mert nincs kenyér vagy nincs táplálék, hanem azért halnak meg az emberek, mert nem erre van szüksége a léleknek. Csak a bolond ember gondolkodott, úgy mondta Jézus, egyél, igyál élelken, mert sok jaj vannak eltéve, sok esztendőre. A léleknek nem kenyérre és olyan vízre, meg eledelre van szüksége, mint a testünknek. Annak is eledelre van szüksége a belső emberünknek. De az igében azt találjuk írva, hogy ha akarsz valamit kívánsz, és a testi kívánságodat kielégíteni akarod, mehetsz az üzletbe és vehetsz. Most, amit szemed száll, elképzel, ízeket, illatokat, mindent találsz. Hatalmas üzletláncok állnak rendelkezésedre. Azért, hogy kielégítsenek tégedet. De próbáld a lelkedet kielégíteni ezekkel. Vagy próbáld meg, hogy menjél el az valamelyik üzletbe. Ott nagy sorálás lenne ám. Hogyha volna egy olyan üzletlánc, ahol szeretetet árulnának. És bemehetnél te is, és kérnél legalább 1 kiló szeretetet. És még ezen kívül, ha parancsolsz még valamit, megkérdezné a kiszolgáló, hát jó lenne 1 kiló hűség is. Mit gondoltok? Szükség van rá? Talán még egy néhány deka hitre is szükség lenne. Testvéreim, a mai emberiségnek nem anélkül szűkölködik, mint régen sokszor a történelemben, hanem szűkölködnek a szeretet nélkül, a hit nélkül, a reménység nélkül, a kegyelem nélkül. Elhalnak az emberek a félelem miatt. Mert ezekre van szüksége, és az Úr Jézus Krisztus ezt akarja kielégíteni az életünkben. Elmondja nékünk azt, hogy amikor ő beül az ő dicsőségének királyi székében, akkor nem azt szerint osztályozza majd az embereket, hogy na, akinek van érettsége, akinek nincs, az álljon erre az oldalra. Vagy kicsoda adventista, kicsoda katolikus, az álljon arra az oldalra. Nem ezt szerint fogja osztályozni Jézus, hanem kitükrözi vissza az ő jellemét. Kit jellemez az engedelmesség? Kik nem lázadók az Isten törvény ellen? Kik azok, akik szeretik őt, mert ez a hőmérője, engem szerettek, akkor megtartjátok az én parancsolataimat. Tehát Jézus csak kétfele hozta az embereket. És a Golgotán is csak kétféle emberrel találkozunk. Megtérő bűnössel és megáltalkodó bűnössel. Amikor Jézus eljön másodszor, sajnos a történelem nem változik. Isten szemével a történelem ugyanúgy ismétlődik. 2 ember lesz. Megáltalkodott bűnösök, akik sátán oldalán állnak.
akiket az Isten szeretete és az Isten kegyelme nem tudott elválasztani a bűntől. Úgy össze vannak bőve, mint a sziámikrek. Figyeljétek meg Dávidot, aki hozzánk hasonlóan vétkezett. És mégis elmondja tapasztalatát, hogy boldog ember az, akinek bűne megbocsájtatott és vétke elfedeztetett. Mert így imádkozott: Uram, vesd el az én bűneimet a te orcád elől. De amikor ezt teszed, akkor ne vess el engem a te orcád elől. Tehát egyiket vesse el Isten, de ne vele együtt, hanem válassza el bűnétől. Akiket Isten lelke, akiknek az életében el tudja végezni ezt a munkát, hogy különbséget tudjanak tenni a jó és a rossz között. Így segítve nekünk Isten törvénye, mert azt a célt szolgálja, azért adta Isten az emberi családnak. Mert ha nincs törvény, akkor nincsen bűn sem. Ha nincsen bűn, akkor nem kell megváltó sem. Tehát valahol itt indul el az egész, hogy bűnösök legyünk, az Isten törvénye határozza meg azt, hogy mi a bűn. Nem te rád van bízva. Senkire nincs bízva. Említettem egyik este még. Sem a lelkészek nem arra hivattak el, hogy ők döntsék el, hogy mi a bűn és mi nem a bűn. Hanem Isten törvényét azért adta az emberi családnak, hogy olyan biztos GPS legyen számunkra, amelyik meg tudja mutatni nekünk az helyes utat, amely hazafelé vezet. Egy korlát legyen, amely óv bennünket a szakadéktól, hogy ne essünk a szakadékba. Egy mester legyen, aki, hogyha megmutatta, hogy te bűnös vagy, ne essél kétségbe, hanem menjél az orvoshoz, és ő ebben mester a törvény. Tudja, hogy nem tud téged megigazítani, mert nem is ezért ajándékozta Isten az embereknek, hanem azért, hogy megmutassa a bűnt az életében. Ez az egyik fontos szerepe. És ha meg tudta mutatni azt, mint a rögöny, hogy én beteg vagyok és bűnös vagyok, azt mondja, tudok egy forrást, ahol megtisztulhatsz, és oda vezet minket a Golgotához, Jézus Krisztushoz. Mert a törvény Krisztushoz vezérlő mesterünké lett. Hogy hitből igazuljunk meg, nem a törvény cselekedetéből, nem ez a szerepe. Ő nem tud megmosdatni téged, csak meg tudja mutatni állapotodat. Jézus Krisztus az, akkor ez menned kell, és az ő vére elégséges, hogy eltörölje minden bűneinket. Ma este beszéltünk arról, és meg is kérdezte a testvérem, hogy bár legalább most mondjam el, hogy miről beszélek ma este? Miről fogok prédikálni? Kérdezték tőlem. Hát, nem igen szoktam nagy címeket adni a prédikációknak. Ha nem értik meg az emberek azt, hogy miről akartam prédikálni, akármilyen most címet adok neki, nem ér semmit. A cím nem sokat segít az embereken. De mégis egy kis tájékoztatóul azért szolgálhat abból a célból, hogy azt mondtam, hogy ma este a hazaérkezésről beszélünk. Mit szóltok hozzá, testvéreim, hogy a haza mit mond a ti számotokra, az otthon? Amikor otthonról van szó, és egy jó darabig nem voltál otthon. Nekem volt alkalmam Nagyváradon egy alkalommal egy ember, aki láttam tétovázott, nem tudta, hogy merre induljon, bőröndel érkezett, és megkérdeztem tőle, hogy ugyan mit keres, hova akar menni. És mondta, hogy melyik utcát keresi, de itt volt ez az utca, hát most tulajdonképpen Amerikából jön, és nem járt itthon 40 éve. De itt volt az az utca valahol, de most nem látta. Hát nem, mert az utcanevek azóta változtak, ugye? És mondtam, hogy hát de jó helyt kereste, itt van, az csak úgy átváltozott a neve az utcának is. Elkísérhetem? És ahogy persze elfogadta a segítséget, és az úton beszélgettünk, míg odaérkeztünk,
És kérdeztem tőle, hogy ugyan mi járatban van, olyan rég nem járt itthon. Azt mondta, hogy a testvéréhez jön. Ez szép. Gondolom, csodálatos lesz a találkozás. Nem vennék részt ezen a találkozáson? 40 éve nem látta a testvérét. És most azért jön, mert nagyon nagy beteg. Kapott tőle egy levelet, és azt írta, hogy ha akar vele találkozni az életben, akkor jöjjön el. És bementem, és azt mondtam az embernek, hogy maradjon kívül. Én bemegyek a testvéréhez, és előkészítem egy kicsit. Bementem hozzá, tolókocsiban volt. A lába el volt nyomorítódva. És beszélgetni kezdtem vele, hogy rég van tolókocsiban. És azt mondja, hogy már elég rég. És egyedül él. Nincsen senki ilyen? Van egy testvére Amerikában. És mikor látta utoljára? Ezelőtt vagy 40 évvel. Szeretne találkozni vele? Kérdeztem. Hogy ne szeretnék? Ez az egyetlen vágyam van még csak. Mielőtt megpihennék, hogy még egyszer láthassam. És akkor megnyitottam az ajtót. És bejött a testvére. Az egy úriember volt, egészséges, ez pedig egy szegény tolókocsiban levő. De láttátok volna ezt a találkozást. Ráborult, mikor meglátta a testvérét ebben az állapotban, ráborult a tolókocsiban, a testvére nyakában, és egy darabig csak sírtak. Nem tudtak szólani egy szót sem. Az örömtől. A találkozás örömétől. Nem mindenkinek van ilyen lehetősége. Azonban olvasom az igéből a találkozás örömét. A Jelenések könyve első fejezetében olvasom a 7. és 8. verset. Ímé eljön a felhőkkel, és minden szem meglátja őt, még akik őt által szegezték is, és síratják őt a földnek minden nemzetségei. Úgy van, igaz, amen. Én vagyok az alfa és az omega, én vagyok a kezdet és a vég. Azt mondja, aki van, aki vala, és aki eljövendő. Éjfélkor pedig kiáltás lőtt. Jön a vőlegény, jöjjetek elébe. Ha itt most megvilágosodna ez a világosság, ami itt van, ez csak halvány fény lenne, és az ablakon át betörne egy olyan erős fény, amilyet még nem láttunk soha, és hallanánk egy kiáltást kint, hogy eljött az idő teljessége, és eljött a vőlegény. Eljött Jézus, amit megígért, ismét eljött ti hozzátok. Készen lennél? Örvendben él? Ezen a földön rengeteg sok sírás jutott az emberiségnek, hozzá részül. Nem véletlenül hangsúlyozza az Isten ígéje. Eltöröl minden könnyet az ő szemeikről. De itt azt mondja az íge, és te sem leszel kivétel. Senki, aki erre a földre született, mindenki benne van ebben. Hallgassátok csak. Imé eljön a felhőkkel, és minden szem meglátja őt, még akit őt által szegezték is, és síratja őt a földnek minden nemzetsége. Te is közte leszek. Én is közte leszek.
milyen könnyeket hoz hullatni. Az én nagymamámtól hallottam valamikor, aki azt mondta, hogy kérdeztem, hogy miért nem sírt temetésen. Míg a gyermek voltam. Csodáltam, hogy nem sírt. Mindenki sírt, és én nem sírt. És azt mondta, hogy ülj ide kisfiam mellé, mondjam el neked. Én özvegyem neveltem 5 gyermeket, annyit sírtam. Annyi éjszakát átsírtam. Nekem már nincsenek könnyeim. Elsírtam könnyeimet. De tudod, kisfiam, azok a könnyek, amelyeket hullatunk, azokat le lehet törölni. És megkönnyebbülsz vele. De vannak olyan könnyek, amik nem kifelé folynak, hanem befelé, a lelkedre. Akkor, amikor érzed, hogy nincs szükségre jár, amikor érzed, hogy útba vagy, neked már nincs semmi értelme az életednek, céltalan az életed. Ezek a könnyek nem látszanak, de befelé ráfolynak a lelkünkre, és megkeseríti sokszor az életünket. A Biblia is feljegyez sírásokat. Voltak olyan temetések, amikor 24 000 embert temettek el egy nap. Gondoljátok el, hogy micsoda sírás lehetett ott. Vagy leírja az íge azt is, amikor Jézusért megölték Betlehem környékén az összes kisgyerekeket, hogy közte Jézust is megölessék. És a Biblia említi, hogy siratja rá kell az ő gyermekeit, mert nincsenek. Mert a kegyetlen katonák lemarkolták a kebükről a gyerekeket, és kardélére hányták. Mennyi fájdalom, mennyi kőnyullatás. De még olyan nem volt a történetben egy olyan nap, amikor a Föld minden nemzetsége sírt. Ilyen nap még nem volt. Ilyen nap közeledik felé. Ne féljetek tőle. Mert ti azt ugyanúgy tudjátok, mint én, hogy 2 könyv van. Azért mondtam el a történetet. Egymás nyakába borultak és könnyen áztatták egymást. 40 év utáni találkozással. Mi gondoltok, miért sírtak? Azért, hogy búsultak? Mágatok volt? Nem. A találkozás öröme váltotta ki. Nem tudtak ellenállni, mert olyanok vagyunk mi emberek, hogy a szívünk nem tudja földolgozni. Amikor rendkívül öröm ér bennünket, sírunk. Ha rendkívüli fájdalommal találkozunk, sírunk. És itt az igében azt olvasom, akkor sír a föld minden nemzetsége. Csak az egyik örömkönnyeket hullat, a másik fájdalom készségkönnyeket hullat. Mind a kettő sír. Aki örömkönnyeket hullatta, az örvend a találkozásnak, és így kiáltanak. Imé jön! Jön a mi Istenünk! Jön a vőlegény! Jöjjetek eléje! Ébredjetek fel! Emberek! Eljött a reggel! Ide az álomból felselkedni! Mert jön, mondja Dávid az 50. Zsoltárában, mert eljön a mi Istenünk, és nem hallgat. Előtte tűzemészt, körülötte erős forgószél, hívja az egeket onnan felül, az angyali seregeket, hogy megítélje népét, és kiadja a parancsot Jézus angyalainak, amit Pál apostol leír a Tesalonika belkezét levelében, mert maga az Úr riadóval, arkangyal szózatával jön népért, és kiadja a parancsot angyalainak, észak, dél, kelet és nyugat. Gyűjtsétek elénk kegyeseimet, akik áldozattal erősítették a szövetséget, akik nem azt mondogatták, hát ha hívő leszek, akkor ez sem szabad, akkor az sem szabad. Nem. Hanem akik örventek, hogy áldozatot tudtak hozni.
Van vagy két ószövetségi igém, amit nagyon szeretek. Na most már nem olvasom el, az egyiket idézem, és aztán egy másik igeverssel szeretném befejezni. Azért bocsájtom előre, hogy ne gondoljátok azt, hogy teljesen irányt veszítettem, és most már mikor lesz vége. Habakuk prófétától szeretném az igét olvasni, vagy idézni, ami egyik legkedvencebb igém az Ószövetségben, ami illeti Jézus Krisztus második eljövetelét. Akár el is olvashatjuk ezt az igét, annyira szép és annyira fölmelegítheti a lelkünket, és megmozgathatja szívünket, tetre készíthet bennünket, mert az igének olyan ereje kell legyen az életünkben. Azt mondja Pál apostol a zsidókhoz írt levelében, hogy elhat a szívig, elhat az elméig, és elhat a sejtekig. Ha ma íródna az ige, ma egy kicsit mélyebbre mentek a tudományban, az is oda lenne téve, hogy elhat egészen a génekig, amik meghatározzák életünket. Isten igéje olyan erős, ha valaki befogadja. Azt mondta az Úr Jézus, aki bennetek lakik, az nagyobb, mint aki a világban van. Hadd olvassam az igét Habakuk próféta könyvében. Azt olvasom a 3. és a 4. versében. Majd a 10. és 11. versét olvasom. Isten a témán felől jön, és a Szent a Párán hegyéről. Dicsősége elborítja az egeket, és dicséretével megtelik a föld. Ragyogása, mint a napi, sugarak támadnak mellőle, és ott van az ő hatalmának rejteke. 10. vers. Látnak téged, és megrémülnek a hegyek, gátat tör a víz, és harsog a hullám, és magasra emelkedik karja. A nap és a hold megállnak helyükön, cikázó nyílai fényétől és ragyogó kopját villanásától megrémül a föld. Ilyen csodálatos leírás ez. Habakuk prófétának betekintést engedett Isten az Úr Jézus Krisztus eljövetelében. És hogy írja ezt az igét? Azt mondja, hogy jön! Jön! Az a második mondat, hogy Isten a témán felől jön, a Párán hegyéről ragyog elé. Ragyogása betölti az egész földet dicsősége. Olyan nagy lesz a dicsősége, hogy betölti a ragyogása az egész földünket. Sőt, a nap és a hold megállanak helyükön, és lövelő villámaitól megretten az egész föld. Emberi nyelvezet nem képes leírni azt a dicsőséget, amely fog történni, amikor Jézus Krisztus belép a mi földünk légterében, és jön azért, hogy ez a sokat szenvedett föld, ez a mi földünk, amelynek minden göröngye, minden barázdája könnyel és vérrel áztatott, és sóhaj és kiáltás száll fel az éghez naponta. Ezért mondja az ige, hogy nem lesz többé jajkiáltás, megszűnik, mert az ő dicsőségének ragyogása tölti be a földünket. Fölváltja a jajkiáltás helyett az Isten dicsőséget. Azért jön, hogy magához vegye gyermekeit, népét. Valami csodálatos esemény. Még arra is külön kitér, hogy oldala mellől fénysugarak lövelnek elő. Ilyen aprólékosan le van írva Jézus története, visszajövetele.
Tudjátok, hogy mi történt az ő oldalával? A római katona, amikor megvizsgálta, hogy meg vannak-e halva, keresztre feszítettek, hogy biztos legyen a dolgában, hogy Jézushoz érkezett, megállapította, hogy meg van halva. De azért, hogy legyen biztos, bedöfte a láncsáját a szívéhez. A próféta azt mondja, hogy innen a sebhelyekből, kezeiből, lábaiból, oldalából, ahol megsebesítetett a mi bűneinkért, amelyről azt mondja Isten Ézsaiás prófétán keresztül, azt mondja Izrael, elfelejtkezett én rólam az Isten. És kérdezi, elfeledkezhetik-e az anya gyermekéről? Ne könyörüljön miért fián, hiszen az én markaimban metszettelek fel téged, és előttem vagy szüntelen. Testvéreim, azért, hogy az édesanyja kedvére ölelje gyermekét, vérét adja, véréből ad, véréből élteti. De Jézus azért, hogy nekünk életünk legyen. Utolsó csepp vére is elfolyt a Golgotai kereszten. És az ő szeretetének jegyeiből sugárzik a fény és töltje a dicsőség. A megaláztatásainak, a szenvedéseinek a helye, az lesz a dicsőség forrása, ragyogása, mint a napé. Egy ilyen Krisztusunk van nekünk, aki ennyire szeret bennünket, és úgy, mint utolsó igeverset, hadd olvassam fel, hogy ez csak, amiről beszéltünk, ez egyenmestermese, vagy pedig valóságos dolog ez, amire építünk és ráépíthetjük hitünket, életünket. A Biblia utolsó könyvéből olvasom az igét, ezt is, hiszen hazaérkezésről beszéltünk, azt mondtam, hogy ma este a hazaérkezésről lesz szó. Ezt az örök találkozást olvasom fel az ígében. A Jelenések könyve 19. fejezetében találjuk ezt a leírást. Az 5. versétől olvasom az ígét. És a királyi széktől, hogy kezdtük ma este, mikor az Úr Jézus bejön az ő dicsőségének királyi székében. És a királyi széktől kijöve egy szózat, amely ezt mondja vala. Dicsérjétek a mi Istenünket mindnyájan ő szolgái, kik félitek, kicsinek és nagyok az ő nevét. És hallám, mint egy nagy sokaságnak szavát mondja a 6. versében, és mint sok vizek zúgását, mint egy erős mennydörgés szavát mondván. Alleluja! Miért ez az örömkitörés? Ez az örömkiáltás? Alleluja! Mert uralkodik az Úr a mindenható. Örüljünk és örvendezzünk, és adjunk dicsőséget néki, mert eljött a bárány mennyegzője, és az ő felesége elkészítette magát, és adatott annak, hogy felöltözik tiszta és ragyogó gyolcsban. És mondanékem, írd meg, boldogok azok, akik a bárány mennyegzőnek vacsorára hivatalosak. És mondanékem, ezek az Istennek igaz beszédek. Miért kell ezt hangsúlyozni? Azért, mert olyan szép, hogy az ember szinte azt mondja, hogy elképzelhetetlen. És Isten olyankor oda teszi, mikor a menny dicsőségéről, szépségéről beszél, hogy írd meg, hogy ezek a beszédek, ezek hívek és igazak. Mert az ég és a föld elmúlhat, de ez semmiképpen nem. Ez hű és igaz, hogy ezeket ő megcseleszi. Mit is olvastam az igében? Hát én nem jártam a Niagaránál, csak olvastam róla. A Niagara vízesés, azt hiszem, a világon az egyik legnagyobb vízesés.
de már kilométerre a vízeséstől nem igen lehet hallani egymásnak a szavát, ha beszélgetnek. Olyan zuhatagos, olyan hangos. János próbálta visszaadni a látomást, amit Isten megmutatott neki, betekintést engedett a hazaérkezésbe. Amikor Jézus megváltott népe hazaérkezik a mennyben, a vőlegény és a mennyasszony találkozik. Ezzel kezdtem. Ímol a vőlegény, jöjjetek eléje. Most pedig a mennyasszonnyal folytatódik. Azt mondja, hogy ezt az örömöt, amikor találkoztak, próbálta valamivel összehasonlítani. Azt mondja, mint sok vizek zúgása. Vagy mint az erős mennydörgés szav. Hallottatok ugye erős mennydörgést? Van, amikor akkorát csatolja az emberbe, önkéntelen is összeszorul a lélek. János ehhez hasonlítja ezt a találkozást, ezt az egyesülést, amikor a mennyi és a földi családot egyesítik. Mint sok vizek zúgása, mint erős mennydörgés szava. Hallottam az igét, hogy örüljünk és örvendezzünk. Miért ez az örömkitörés? Mert eljött a bárány mennyegzőnek vacsorája, és az ő mennyasszonya elkészítette magát. És adatott néki, hogy felöltözik tiszta és ragyogó gyolcsba. Testvéreim, ez a ruha nem a miénk. Ez a ruha adatik. És azért halt meg Jézus értünk, hogy az ő szeretete lemossa rólunk a sömörgözést, a szeplőt, és mindent, ami hozzánk tapad, ami elsütítja életünket, hogy megtisztítson bennünket. Ezt a ruhát adja Isten nékünk, cserében a mi bűneinkért. Ő átvette a mi helyünket, felvette a mi bűneinket, amelyben neki semmi része nem volt, hogy nekünk adja az ő igazságát, amelyben nekünk semmi részünk nem volt, mert eltékozoltuk. A ruha csak egy szimbólum. Jézus Krisztus életét szemlélteti, amit azoknak tulajdonít be, akik őt elfogadták hitáltal személyes megváltójuknak, akik rájegyezték bűneiket az Isten bárányára. Fehérben vannak öltözve, és énekelnek a királyi szék előtt. Valami csodálatos ez a találkozás. Jézus azt mondta, mielőtt elment volna, hogy azért megyek, hogy elmondjam néktek, hogy az én atyám házában sok lakóhely van. Az egész emberiség számára lenne lakóhely. Mert az az Isten akarata, hogy minden ember üdvözüljön. És mégis, hogy nem minden ember üdvözül, elmondtam, az nem őtőle függ, mert ő mindent megtett. Azt mondja Jézsás próféta 5. fejezetében, mit kellett volna még megtennem, mit nem tettem meg. De végül is az Isten igéje följegyzi azt, hogy lehet készen lenni, lehet felöltözve lenni, lehet méltó a mennyhez lenni. Jézus bemutatja az ő mennyasszonyát atya előtt, a mennyei királyi szék előtt. Mikor ott lesz a mennyasszony, egy megszámláltatlan sereg fehérben öltözve, és együtt dicsőítik és magasztalják az Isten bárányát. Méltó a megöletett bárány. Vegyen dicsőséget, tisztességet, erőt és felmagasztalást. Mert ő nem csak teremtett minket, hanem megváltott minket az ő drága vére által. És mi sok vizek zúgása, mint erős mennydörgés szava betölti az egész mennyet, az Isten szeretetének a dicsőítése. Ezt az otthont neked készítette, neked is készített egy helyet, és készített egy koronát. Vigyázz, azt mondja a Jelenések könyvében, hogy senki el ne vegye a koronádat, amit Isten neked készített. Ki akarja elvenni tőled ezt, mert csak a győzők kapnak koronát. Sátán,
aki le akar győzni az ő bűneivel, a te bűneiddel. Van még egy csodálatos befejező része neki, ha azt mondod, hogy ez nagyon szép is. Szeretnék te is ott lenni azok közt, akik énekelnek majd. Mert eljön egy nap, amikor megérkezik a vőlegény, hazavisz bennünket és megnyílik előttünk az örökké valóság. És abban az országban a legkisebb fűszáltól a hatalmas tölgyekig, a legkisebb porszemtől a hatalmas egyóriásokig, a leghatalmasabb kéroboktól a legmélyebbre süllyedt megtérő bűnösökig. Minden ebben az országban azt kiáltja és azt énekeli egy örökké valóságon át, hogy Isten a szeretet. És mondanékem, írd meg, boldogok azok, akik a bárány mennyezőnek vacsorájára hivatalosak, és mondanékem, ezek az Istennek igaz beszédei. Ezen a héten keresztül a bárány Jézus meg akart szólítani téged. És el akartam mondani azt, hogy ő el akar vinni egy olyan országban, ahol élő vizeknek forrásaira vezeti az ő népét, és eltöröl minden könnyet az ő szemeinkről. Ez volt az én célom is, hogy ezt az örömhírt megosszam veletek. Hogy még valami kevés idő, és fölhangzik a kiáltás, jön az, aki a megoldásokra. Jön a mi szeretet megváltunk. Nem azért, hogy még egyszer keresztre menjen, hanem azért, hogy akik elfogadták a megváltást, azokat hazavigye az atyai házhoz. Mit tudok én tenni? Tudjátok, hogy mikor egy ilyen alkalom következik el, látjátok, hogy elég nehezen kapom a befejezést, de hát ez azért már elég szokványos én nálam. De ilyenkor, mikor utolsó alkalom van, még nehezebb. Tudjátok miért? Nem azért, hogy nem újból, ha elmegyek máshogy, ugyanezt csinálom. Tehát hiszem az embereknek az örömét. De azok mások, mint mi. Ti mások vagytok, mint ők. Higgyétek el, hogy én annyira összenőttem veletek ezen a héten, akik különösképpen minden este eljártatok, hogy hiányozni fogok. Annak ellenére, hogy más emberekkel megismerkedek. Hiányozni fogtok, mert olyan, mint te, nincs senki ezen a világon. 8 milliárd ember közül senki nincs olyan, mint te. Egyedi példányok vagy még. És egyedül te érted. Meghalt volna az Úr Jézus. Fölvállalta volna a Getsemáné és a Golgota fájdalmát. Kérlek azért titeket, hogy amikor már a hangom nem halljátok, ne felejtsétek el. Ha talán nem tudtok aludni, fordulódtok az ágyban, és nem tudod, hogy miért. Jusson eszedbe, hogy lehet, hogy azért, mert valaki imádkozik érted. Én egy olyan rossz ember vagyok, hogy arra kérem Isten, hogy addig ne adjon lelki nyugalmat nektek, ameddig nem döntetek, hogy az övé lesztek. Ameddig nem határozzátok el, hogy ti is haza akartok menni, amikor Jézus visszajönni tér. Én ezért fogok imádkozni. Isten áldjon meg titeket, és adjon sok lelki erőt a döntéshez, hogy ne legyen hiába való életünk, hanem hosszú, fájdalmas vándorunk után hazaérkezzünk az atyai házhoz. Szívemből kívánom ezt. Adja meg Isten mindnyájtok számára, mindnyájunk számára, hogy ott lehessünk a
ahol többet nem kell búcsúzni egymást. Nem kell a betegekért imádkozni. Mert az Isten igé azt mondja, és részem, hogy holnapról holnapra és szombatról szombatra eljön minden test engem imádni. Nem lesznek betegek. Ebben az országban készített neked Isten egy helyet. Készített neked egy koronát. Segítsen Isten, hogy hazaérkezzünk. Én úgy gondolom, talán nem is volna teljes az örömöm, hogyha azokat, akiket itt szerettem be földön, nem lennének ott az Isten országában. Én akarok majd felelni Jézusnak. Mert a mennyben elhangzik egy kérdés, mikor hazamennek a megváltók. Ezek, akik fehérben vannak öltözve, ezek kik és honnan jöttek? No, nem azért kérdezik, hogy nem tudják, mert a menny részt vesz a mi szabadításunkban, hanem akarják rá hallani a választ. Ezek, akik jöttek a nagy nyomorúságból. És hogy van ilyen fehér ruhájuk? Megtalálták a forrást, megmosták ruháikat a bárány vérében. Én ott is szeretnék veletek találkozni. És amikor fölhangzik a kérdés, ez pedig kicsoda, ezek honnan jönnek? Ja, ezek Panitból, Uram. És ezek honnan jönnek? Ezek Kémelről. És ezek honnan jönnek? Szent Ivánról. Ezek Keszűből. Elnézést, ha kihagytam valakiket Szent Királynak, nem tudom felsorolni az összes lány eljöttünk ide, de azt szeretném, hogyha így mutathatnám be az Úr Jézusnak a magvetére gyümölcsét. Ezek azok, akik jöttek a nyomorúságból, és megtalálták a forrást, és megmosták ruháikat a bárány vérében. Szívemből kívánom, hogy ez ne csak elmélet legyen, hanem gyakorlott az életünkben. Ezt a ruhát ne csak ünnepőben használjuk, hanem minden nap ebben járjunk. Kegyelméből adja meg ezt mindenki számára, mindjárt számára. Amen.
gyülekezetünk befejezésére meghívlak, hogy énekeljük együtt énekeskönyvünk 148-as számú énekét, amely így kezdődik: megszólal a harsona. Nem hagytál bennünket bűneinkben, hanem elküldted drága üdvözítőnket, Jézust azért, hogy megkeressen minket. Hála néked, hogy megtaláltál. Szereteted ránk talált. Segíts, hogy ez a szeretet gyógyulást hozzon mindnyájunk életében. Várja lelkünk azt az áldott napot, amikor visszajössz népedért. Arra kérjük téged, Urunk, készíts fel bennünket erre a találkozásra. Öld el minden vétkeinket, és öltöztess fel minket üdvözítőnk jellemszép ruhájában, amelyen megállhatunk a mennyei király szék előtt. Áldunk téged ezért a testvéri együttlétért, találkozásért. Arra kérünk, hogy vezéreljen bennünket áldott lelked győzelemről győzelemre, míg hozzád hazaérkezünk, a hosszú vándorút után nálad megélhetünk. A te kebledre helyezhetjük fejünket, otthonra találunk. Együtt lehetünk minden korszakok győzteseivel, a mennyei seregekkel, azokkal, akik vérükkel pecsételték meg hitüket
a profétákkal, az apostolokkal, a reformátorokkal, a hitősökkel mind együtt akarunk lenni a te trónod előtt, és együtt zengeni az egész teremtett világgal, hogy Atyánk, te vagy a szeretet, tiéd a dicséret, tiéd a hatalom mindörökre. Áld meg életünket, és úgy vezesd életünket, hogy hazaérkezzünk. Az Úr Jézus áldott nevében kértünk. Köszönjük, hogy ő benne meghallgatod imádságunkat, és többet teszel ennél. Áldunk, dicsőítünk és magasztalunk téged. Ezért a hétért, amelyel megajándékoztál bennünket. Üzeneteidért, amely fel akar készíteni bennünket, hogy készen várjunk téged, hogy bármikor felhangzik a kiáltás, hogy jön a vőlegény, mi azok között legyünk, akik készen várnak téged. Jézus áldott nevében kértünk, köszönjük, hogy meghallgatsz bennünket. Dicsőítve legyen ezért az Atya, a Fiú és a Szentlélek, most és mind örökre. Amen. Amen. Oh.